Ha megversenyeztetnénk az idegesítő hibákat, ez a hiba biztosan dobogós helyet érne el. Figyeld csak! A bemenetválasztás teljesen önállósította magát. Hozzá se kell érjek a bemenetválasztó gombhoz, a bemenetek maguktól váltják egymást. Egyik bemenetről a másikra ugrál. De van megoldás, és nem kell rögtön a legrosszabbra gondolni. El lehetne itt indulni több irányba, lehetne méregetni jobbra-balra, de számomra teljesen egyértelmű, hogy a bemenetválasztó encoder belső érintkezői el vannak oxidálódva, emiatt bizonytalan hibás jelet ad a jelfeldolgozó áramkörnek, és ennek az eredményét láthatjuk itt, mint hiba jelenséget. Vagy mégsem? Ha velem tartasz, nem sokára kiderül, hogy helyes volt-e a feltételezésem. Ki fogom szerelni a bemenetválasztó kapcsolót, vagy más néven input szelektort, szét fogom szedni, megtisztítom az érintkezőit, visszazsírozom és összerakom. Ha visszaépítettem, megnézzük, hogy volt-e értelme ennek a beavatkozásnak. Az előerősítőt kívülről kellett megtápláljam külső tápegységekről, a kiépített szerviz csatlakozókon keresztül, mert alapban a tápokat az erősítőből kapná, viszont az erősítőt nem hozták el, ezért ezt a megoldást kellett választanom. A szalagkábeleket szándékosan nem húzom ki, mert nem egyszerű, viszont így is hozzá lehet férni mindenhez. Itt látható, amiről beszéltem, az encoder tárcsájának érintkezőin vastag oxidréteg képződött. A tisztítást csak röviden fogom mutatni. A tisztításhoz kontakt 60-at, folyékony súrolószert és a végén kontaktvéjelt fogok használni. Az ilyen encoderes megoldásoknál az oxidáció tipikus hiba. Ez nem egyedi eset. Ha hasonló hibával találkozol, érdemes itt kezdeni.
Amint látjátok, most már a bemenetválasztás tökéletesen működik. Egy kattintás, egy léptetés, oda-vissza.